Legyenek ünnepek. Fontos, hogy ezek az ünnepek, ezek valamit nagyon hangsúlyozzanak, ami fontos dolog. Csak úgy mellékesen hozzáteszem még, amiért imádkozott Vili adalékképpen, ugye, hogy csütörtökön, azt hiszem, vagy szerdán, csütörtökön ültünk itt, és egyik pillanatról a másikra Magdinak az összes adata felszállt a gépen. Tulajdonképpen nem is lehet pontosan tudni, hogy mitől, mert nem vírus. A vírus másképp működik, ez valami mechanikai hiba lehetett a gépen. Úgyhogy ilyesfajta dolgokat én némi nyomorrontással küzdködöm már 2 napja, de az ünnep azért ünnep. Valóban kell, hogy az ünnep az ünnep legyen. És fontos, hogy legyen igazi tartalma az ünnepnek. Szokták mondani, hogy ha azt mondjuk, hogy a szeretet ünnepek, karácsony, az úgy nem megy, hogy egész évben nem gyakoroljuk a szeretetet, és egy napra akkor ünnepképpen, hanem fordítva. Ha egész évben úgy szeretetben lenni a családban, akkor azt érdemes megünnepelni egy napon, ugye az év végén. Azért azt nem kell mondanom, ha visszaemlékszem gyerekkoromra, akkor a karácsony azért az ajándékozáshoz fog menni. Olyan jó, hogy nem is jártam én akkor rendszeresen ilyen gyerek foglalkozásokra, mint ma, sokan itt a gyülekezetből. De nem tudom, hogy akkor is hogy lett volna ez a dolog. Tény, hogy gyerekkorom ezzel tettek karácsony egyenlő ajándékozás. Sőt, már nem csak karácsonykor, hanem már hetekkel előtte. Ebben az izgalomban, ebben a lázban égteni, amit fogunk kapni. És a napfénypontja ez volt. Még általában nagyon finom ételek voltak, sütemények, stb. De még azt se tudta elhomályosítani. Annak a lényegét, hogy lesz ajándék. És hogy mi lesz az az ajándék. De volt valami nagyon nagy izgalom. És be volt csomagolva, ami hát nagyon szép dolog, általában felnőttek mit szeretik, ha valami szépen be van csomagolva. Egy gyerek számára ez is csak a titoknak egy újabb adaléka volt. Olyan Sherlock Holmes-i mélységekben nem mélyedtem el, hogy itt kutattam volna a lakásban, hogy anyám hova rakta az ajándékokat. De azért az izgalom megvolt, és a csomagoló papírt ugye egyetlen mozdulattal eltávolítja az ember, nagy gonddal élre hajtva fölraktak rá. Még nem hallottam gyereket, aki azt mondta volna, hogy milyen gyönyörű ízléses csomagolása van. Nézem és csodálom egy ideig, de mi van benne? És utána az alapprogram a karácsonykor, ha már ki van bontva végre az ajándék, hogy akármennyi játéka van az embernek, akkor alszanak vele. Akkor lehetőleg aznap este, amikor már fáradt, ugyan sok idő nincs rá, de másnap reggel az első dolog, hogy az ember pizsamába odarohan. Nem tudom, hogy ti hogy csinálták a gyerekkorotokban, én valahogy ilyesmivel végzem. Az ajándék nagy dolog volt. Még akkor is, ha nem volt, Eszter mesélte, hogy az ő családokban nagyon értékes ajándékok nem voltak anyagi helyzetük miatt. De maga az ajándékozás, az, hogy valakinek fontos vagy. Ez valami kifejezett az ajándék. Ott valami tartalma messze azon felül, ami a konkrét tárgy. Bár mondom azért, hogy gyerek van annyira materialista, hogy azért a konkrét tárgy is nagyon materialista. Szóval valahogy érdekes módon összekapcsolódik ez a karácsony és ajándék. Én most nem magáról a történetről fogok beszélni, ezt elég jól eljátszották a gyerekek, nagyon örülök, hogy levették róla ezt a terhet, nekem már ezt nem kell ismételgetnem, hanem valahogy erről Jézus és ajándék. De ugye mit ünnepünk karácsonykor alapvetően, azért mégis az ajándékozás.
hanem ha valaki megszületett. Ez egy óriási jelentőségű születés, minden gyerek születése ünnep, azt kell mondjam, különös a saját. De valahol minden ember világra jövetele ünnep kéne, hogy legyen. Az szomorú, ha nem az. Nincs olyan környezet, ahol megérkezik. De bizonyos szempontból, ha józanul nézzük, minden ember megszületése ünnep. És ha valakinek a születését nem így várták, őtől elloptak valamit, ami jár. Hogy az, hogy ő létezik, az egy ünnep. De mégiscsak más ez a karácsony, ez nem csak ez évente ismétlődő volt miatt, hanem mert, hát ugye miért írunk most 2014-et? Mitől számítjuk ezt a 2014-et? Jézus születésére. Tehát valami nagy jelentőségű születésről van szó, ami messze még azok közül, amikre így beszélek, hogy minden ember születéseinek, még azok közül is kiemelik ezt a dolgot. És maga a történet, hogyha olvassuk, tele van ünnepélyes elemekkel, angyalok hirdetik meg a jövetelét többrendberileg, aztán álomban megjelennek, ébren megjelennek, mindenféle neveket adnak neki, már az angyalok, Jézus, vagy az Úr a szabadítás, az Úr a szabadító, vagy Immanuel, velünk az Isten. Aztán egy másik angyal meg azt mondja, hogy üdvözítő született nekünk. Az Úr Krisztus, a Messiás Úr. És így tovább, és így tovább. Valami egész különleges, ünnepélyes légkör vegte be, pedig ha az egyszerű, száraz tényeket nézzük, akkor akár mennyire is kedves volt az a jászol, meg a hozzá kapcsolódó történet, amiről szó van, azért, hát valljuk be, egy etetővájúról van szó, amiből tehenek, szamarak, lovak, nem tudom, hogy milyen állat volt éppen ott, eszik a szalmát, meg az egyéb táplálékot, amit oda rögtük. És egy istállóról van szó. Nagyon különös ez a történet, de szeretném most én ennek egy aspektusán kiemelni, messze a történésen túl, ami a lényegéről szól, és ez valahol összekapcsolódik ezzel, hogy karácsony és ajándékozás. És most egy igét fogok olvasni, de nem én csak én fogom mondani, hanem együtt fogjuk mondani, gyülekezet tagjai. Én bemondom, hogy hol található ez az ige, valószínűleg ki is lesz vetítve, sőt tulajdonképpen két ige lesz, valószínűleg a másikat is együtt fogjuk tudni mondani. Tehát az ige, amiről szó lesz, a János 3:16. Tehát úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy ha hisz őben el ne vesszen, hanem örök életet. És a következő, a Római Levél 6. rész 23. verse. A bűn zsoldja a halál, de Isten kegyelmi ajándéka pedig az örök élet Krisztus Jézusban, Úrunkban. Ajándék. A karácsonynak ez a különleges jelentősége, ez az, hogy Isten ajándékozott minket. Valójában, amikor mi ajándékot próbálunk, vagy adunk egymásnak, ez csak egy nagyon halvány árnyéka annak, hogy valamikor Isten úgy döntött, hogy meg fog minket ajándékozni embereket.
meg fog ajándékozni minket azzal, amire leginkább szükségünk van ezzel a világon. És azt mondja a Római Levél 6. rész, 23. verse, hogy az örök élet. Ne vesszünk el, hanem örök életünk legyen. És ez Isten ajándék. És máshogy nem is lehet, csak ajándékban. Ez másképp nem nyerhető el, csak ajándékban. Az örök élet a Bibliában az nem egyszerűen mennyiségi fogalom. Ez sokkal inkább minőségi fogalom. Isten ajándéka egy olyan élet, amiről mindig álmodtál. Isten ajándéka egy olyan élet, ami nélkül elveszett vagy. Összehasonlítva azzal az élettel, amit Isten akar neked ajándékozni, az életed elveszett. Mert azt mondja Jézus, hogy azért jött, hogy ne veszünk el, hanem örök életünk legyen. Valami, ami azt lehet mondani, hogy az élet annak a tökéletes, szennyezetlen formájában, amilyennek Isten igazából eltervezte. Valamilyennek tervezte Isten az életet, és az nem ilyen, ahogy általában ezen a földön látjuk, hogy az élet zajlik. És ez mindannyiunk szívében ott van, hogy valami többről kéne szóljon az élet, mint ahogy a karácsonynak is többről kéne szólni, mint tolongás, rohangászás, idegeskedés, veszekedés, forgalmi dugók, és így tovább, éjfélig tartó, végkimerülésig tartó sütésfőzés. Persze jó szívvel sok mindent ebből vállalni lehet. De az ünnep is valahol ennél sokkal többről szól. Egyébként egyre inkább, ahogy felnőttem, és gondolom, hogy ti is így vagytok vele, hogy már nem annyira az az ajándék érdekelt, amit kapok, hanem az, amit adni tudok a gyermekeimnek. És egyre inkább értékeltem azt gyerekkoromban, nagyon sok karácsony úgy zajlott, és még ez később is fönnmaradt, hogy egy nagyon nagy családi összejövetel volt a Szentesten. És néha ez engem zavart is, mert annyi minden elvette a figyelmet az ajándékról, már mondtam, hogy az lett volna a középpontban, de így, ahogy egyre idősebb vagyok, egyre jobban értékelem, hogy volt egy család, amiben én föl tudtam nőni. Az élet igazi ajándékai azok, amiket meg kell becsülni. Ami az életet igazán széppé tudja tenni, és az általában mind ajándék. Mert nagyon, persze az ember igyekszik megdolgozni a dolgokért, felelősségteljesen élni, törődni, igyekezni, odafigyelni. És egy idő után rá kell jönnie, hogy a legszebb dolog az mindig ajándék. Maga az élet is ajándék. Melyik öntök van, aki vagy előre, vagy utólag kifizette az árat azért, hogy éljen? Ki az, aki közületek eléggé méltóvá vált ahhoz, hogy éljen? Vagy bármilyen módon szüleinknek igyekszünk szeretettel lenni, de mi az az ár, amit ki tudunk fizetni, vagy ami elég arra, hogy mi megháláljuk nekik, hogy fölneveltek, megszültek és fölneveltek. Ezt nem lehet meghatározni. Ez alapvetően egy ajándék, és aztán az ajándékot próbáljuk a magunk gyerekeinek továbbadni, és ők meg a maguk gyerekeinek. És tényleg azt tudom mondani, hogy vannak az életemben csodálatos dolgok, amikre tényleg örömmel gondolok, de erre csak úgy tudok gondolni, mint ajándékra. Az, hogy egy boldog házasságban élek. És egy idő után rá kellett jönnöm, hogy akármennyire is beleadom a magam részét. Igyekszem Eszternek mindent megadni, amit csak tudok. Igyekszem úgy élni az életemet, hogy a kapcsolatunk szép legyen. De az, hogy ez mégiscsak sikerül,
ezt egy ajándékként fogom föl. Nem hiszem, hogy én hogy ügyesebb, jobb, okosabb, szebb, nem tudom, mit vagyok másoknál. De Isten adott nekem egy ajándékot, aki a feleségem. Vagy van 5 remek gyermekem. Ez az életnek egy egész különleges ajándéka. Amire azt mondják az emberek, hogy nagyon fura dolog volt, hogy hát részben bolondnak, részben hősnek néztek, hogy 5 gyermekünk van, de azért inkább hősnek, vagy csodabogár, nem tudom, inkább pozitívan nézték, de én se hősnek, se bolondnak, se csodabogárnak nem gondolom magam. Sőt, itt utólag azt tudom mondani, hogy a legjobb befektetést csináltam, bár akkor még ezt nem reklámozták. Nem jött hozzám ügynök, aki azt mondta volna, hogy ebbe fektessek pénzt, energiát. De a legtöbbet ebből kaptam vissza az életben. A legtöbb örömet, a legtöbb vidámságot, a legtöbb emléket, amire jó visszaemlékezni. Szükségünk van ajándékokra. Ezt nehéz egy felnőttnek beismerni. Már nem vagyunk gyerekek, már nem az a láz éget. Nagyon sok ember ajándékozással kapcsolatban már sokszor az foglalkoztatja, hogy mit illik adni. X, Y-nak, nőgyógyásznak, autószerelőnek, stb. Főnöknek, nem tudom, ki milyen. Itt bizonyos rokon vajon mit vár el tőlem ebben a helyzetben, hogy mi az, amivel elégedett lenne, és mi az, ami még snasz, és akkor fölháborodik, hogy csak ennyivel. Néha olyan furcsa dolgok kapcsolódnak ehhez az egyébként gyönyörű fogalomhoz, hogy ajándékozás, nem? Ajándékos az tulajdonképpen annak a kifejezése lenne, hogy én szeretem a másikat, és fontos a számomra. És ehhez képest tulajdonképpen maga a tárgy másodlagos. Mindannyian arra vágyunk, hogy az emberek kifejezzék, hogy szeretnek. Bevallod vagy szégyelled, te is arra vágysz, hogy szeressenek. Én akkor már jobban bevallod, meg kell mondani. Valaki nem meri vállalni, mert nem kapott szeretetet. És már jobb elzárni magam, de akkor is azt tudom mondani, hogy az egyedüli megoldás az életben az a szeretet. És hogy ez ajándék. Az ajándékot nem lehet, illetve a szeretetet nem lehet kifizetni, megvásárolni, kierőszakolni. Itt kierőszakolom, az nem szeretet. A szeretet az csak ajándékot kapható. Ez a csodálatos, hogy aki ezt az egészet kezdeményezte, és ki ebben a legjobb példaképünk, vezetőnk, az maga Isten. Az ajándékozó Isten. Vannak igék a János első levelében, ezek engem sokkoltak, amikor igazán odafigyeltem. János első levél 5. rész, 11. vers és 12. Ez a bizonságtétel pedig az, hogy Isten örök életet adott nekünk, és ez az élet az ő fiában van, aki a fiú, azért az élet. Akiben nincs meg Isten fia, az élet sincs meg abban. Vagyis, hogy az örök élet, Isten ajándéka, az nem valami, hanem valaki. Isten országa, örök élet, üdvösség, ezek nem elvont fogalmak. Ezek nem mozijegyek, amit bedugok a hátsó zsebembe, és amikor majd odaérek a menny kapujához, akkor Szent Péter elkéri tőlem. Az örök élet az valaki, aki eljött 2000 éve erre a világra. Megjelent az élet, mondja János ugyanebben a levélben. És mi láttuk.
Láttuk az ő dicsőségét, mint az Atya egyszülöttjének a dicsőségét. 2000 évvel ezelőtt Isten ajándéka megjelent, és ez egy személy volt, a Fiú Jézus Krisztus. És tudod, Isten ezt az ajándékot neked akarja adni. Aki a Fiú, azért az élet. És azért akarja neked adni, mert tudja, hogy enélkül az ajándék nélkül nincs benned élet. Abban a formában, ahogy az Isten eltervezte, hogy mit jelent élni, mit jelent a szívünk mélyén átélni, hogy élünk, nem csak vegetálunk. Hogy tudjuk, hogy miért élünk, hogy azt tudjuk mondani, hogy ezt érdemes csinálni, ezt érdemes élni, amit élek. És ez a fajta élet, ezt szeretném meghosszabbítani az egész örökkévalóságig is, mert érdemes. Ez az az ajándék, amit Isten eltervezett számodra, az ő fiában, Jézus Krisztusban. És felnőttként is érdemes arra gondolni, hogy nem csak azt tehet téged nagyjá, amit megszereztél, megdolgoztál, kifizettél, kiharcoltál, kierőltettél. Valójában azt tehet téged nagyjá, ami ajándék. És úgy tehet téged nagyjá, hogy elfogadod. Olyan misztikus dolognak tűnik a hit. Az üdvözítő hit. Pedig ez nagyon egyszerű dolog, csak azt kell nézni, hogy mit csinálnak karácsonykor gyerekek. Kapnak egy ajándékot. Mit csinálnak az ajándékkal? Nem, köszönöm, nekem nem kell. Majd kifizetem, dolgozok nyáron, vállalok munkát, megveszem magamnak. Ajándékban nem. Meg minek nekem ajándék egyáltalán? Megeszem a rántott halat, meg a beiglit, szép ünnep. Nekem ajándék nem kell. A gyerek azt tudja, mit kell kezdeni az ajándékkal, hogy Isten azt mondja, hogy ha nem lesztek olyanok, mint a gyerekek, akkor nem kerültek be Isten országába, mert ez csak ajándékba fogadható el. És ahhoz, hogy mi elfogadjuk az örök életet, ahhoz be kell vallani azt, hogy nekünk erre az életre szükségünk van, mert így, ahogy van, az életünk elveszett. Egy gyerek tudja, hogy szüksége van ajándékra. A gyerek mindent ajándékba kap, természetesen tanul, mert ez a dolga, meg házi munka, meg stb. De ő még legtöbb dolgot úgy kapja. És függ a szüleitől, és ez természetes a számára. És Isten azt szeretné, hogyha vele való kapcsolatban olyanok lennénk, mint a gyermekek, és lennénk olyan nyíltszívűek, olyan őszinték, és elfogadásra készek, akik nem szégyellik az ajándékot, és nem szégyellik a függést. Mert Isten eltervezte és megvalósította, hogy megajándékoz téged. Ott van az ajándék a kezében. És kigyújtva van a keze. És ahogy karácsonykor egy szülő tartja a kezében az ajándékot, és utána dönt a gyermek. Bármennyire is furcsa ezt így végig gondolni, de a gyerek dönt, hogy elfogadja azt az ajándékot, vagy nem. Ugye? Ez a döntés nekünk eszünkbe se jut. Mert azt a borzalmat végig se gondoljuk, hogy van olyan gyerek, akinek az az ajándék nem kell. És szerintem még ha nem kedveli azt az adott rokont, az ajándékot azért elfogadja tőle. Isten itt áll a kinyújtott kezében egy ajándékkal. És neked döntened kell, hogy elfogadod. Ez a döntés, ez mindaddig, amíg meg nem hozod a döntést, egész életedben ott van előtted, és ha nem fogadod el, az is a döntés, ha visszautasítunk valamit. Nekünk az nem kell. Mi magunk majd megoldjuk az életünket. Karácsonyt meg majd megüljük a magunk módján, hogy jelenti azt, amit jelent. De a hívőknek is szeretnék valamit mondani, hogy egy ajándék arra való, hogy használjuk. Éljünk vele. És ez egy hívőnek is igenis újra és újra
Végig kell gondolnunk, hogy gyermekként viszonyuljunk Isten dolgaihoz. És higgyük el, hogy minden ott van már. Isten nem új és új ajándékokat ad, mindent odaadott már. Az ő fiában, Jézus Krisztusban. Az a baj, mi még nem fedeztük föl, hogy mi minden van abban az ajándékban. Ilyenek vannak benne például Galata 5.22, a lélek gyümölcse pedig szeretet, öröm, békesség, türelem, szívesség, jóság, hűség, szelídség, önmegtartóztatás, ilyesmik vannak ebben az ajándékban. Már a tiéd, már használhatod. Ha az ajándék alapján akarsz élni. Ezért csodálatos ünnep a karácsony. És ezért jó megajándékozottnak lenni. Ne nézz úgy magadra, hogy világi szemmel te gazdagnak vagy szegénynek számítasz. Adjon Isten neked földi javakat is, amire szükséged van. Isten megígérte, hogy gondoskodik. De mindazt, ami az életben a legfontosabb dolog, a szellemi javak, abban gazdag vagy, mert ott van, már meg vagy ajándékozva. Most már tényleg csak az a kérdés, hogy akarod-e, használod-e, törődsz-e vele, felfedezed-e, van-e benned igazi vágy és szomjúság, hogy mindaz az ajándékcsomag, azt fölfedezd, és aztán továbbad másoknál, mert ha gazdagon megajándékozott vagy, akkor ebből lehetsz te is gazdagon ajándékozó másoknak. Ajándékozhatsz másoknak is szeretetet, örömöt, békességet, türelmet, szívességet, jóságot, hűséget, szelídséget, önmegtartóztatást, mert már megkaptad. Megnyertem, én hálát adok neked azért, hogy ajándékozó Isten vagy. Hálát adok neked, hogy karácsonykor emlékezhetünk arra az ajándékra, hogy elküldted a fiat, a világ megszállalja. Hálát adok mennyei atyám, hogy te vagy az, aki az ünnepet igazán ünnepét tudod tenni a jelenléteddel. És nem csak úgy, hogy időnként megjelensz, aztán eltűnsz, hanem ott vagy az életünkben szüntelenül. Hálát adok neked azért, hogy van előttünk lehetőség, felfedezésre váló lehetőség, hiszen egy olyan gazdag ajándékcsomagot kaptunk, hogy az egész örökké valóság bele fog telni, hogy kibontsuk. Uram, add, hogy ne felejtsük el, hogy legyünk olyanok, mint a gyermekek. Hogy legyünk boldogok és szomjasak mindarra az ajándékra, amit te tőled származik. Minden tökéletes és tiszta és gyönyörűséges ajándék, amit nekünk adtál. Hálát adunk azért, hogy 2000 éve ünnepelhetjük azt, hogy a fiú eljött erre a világra. És hálát adunk neked azért, hogy a te ajándékod által lehetünk mi is ajándékozók mások számára. Amen.